Jó estét kívánok! El is kezdjük a mostani munkánkat. Most mindenkit megkérnék arra, hogy senki ne írjen a chatbe egy ideig. Azért, hogy a linket, amit közzétesszünk, ezt mindenki láthassa, és ne kelljen keresgélni, hogyha rengetegen beírtok. Meg is jelent ez a link. Most egy olyan Zoom-ot használunk, ami 1000 főre van tervezve. Ennyit engedélyez. És ahhoz, hogy a többiek, akik most nem tudnak itt részt venni, egy különálló fájlban megadott linken keresztül elérhetik. És ahhoz, hogy a világnak segíteni tudjunk, és egy egyidejű komplex együttes munkát elvégezhessük, nagyon jó lenne, és erre várunk, hogy a többiek is a másik linken keresztül egyszerre tudjanak becsatlakozni ehhez az irányításhoz. Úgyhogy ezért várunk. De ahhoz, hogy ugye ilyen nagy létszámú csoport nézőszámba tudjunk lépni az alapítványon keresztül, ez különálló plusz költségeket fog majd számunkra is jelenteni. Ne írjatok a chatbe, legyetek szívesek. Korai nyelv a magyar. És értem. Tehát az a link, amit kaptunk, az egy 1-2 eurós támogatást jelent, hogy ezt én is tudom, nagyon-nagyon sokat kell fizetni ahhoz, hogy további emberek beférjenek. Aha, és akkor így lehet támogatni a további irányításainkat, úgymond hozzájárulunk a Zoom kibővítéséhez. Hiszen ez egy ingyenes alkalom, de a Zoom-ot nem adják ingyen. Tehát, hogy ezt mindenki érti, hogy ahhoz, hogy további emberek be tudjanak lépni a mi kollektív munkánkhoz, ez nem kötelező kérés, ez egy ajánlás, felajánlás. Itt tudjátok segíteni a jövőben az ilyen hatalmas méretű globális irányításnak a kiterjedését, hogyha támogatjátok a Zoom-ra való összegyűjtését. Én el is mentettem ezt a linket magamnak máshova. Tehát ez az összegyűlt összeg fogja lehetővé tenni azt,
hogy a jövőben nagy mennyiségű vagy nagy létszámmal is tudjunk közös globális irányítást elérni. Köszönjük előre is! Tehát ez a feladat ugye mindenkit érint, hogy a világot védjük, ezért az eddig elhangzottak mindenki felé egy kérést jelentenek. És ugye, hogyha ilyen nagy létszámmal dolgozunk, akkor nem egyszerűen csak a nagyobb létszám erejét érezzük, hanem minden egyes ember észlelésének a sebessége is megnő azáltal, hogy ennyire sokan kapcsolódunk rá egy közös témára. Ez a nagy embertömegnek köszönhető. És ne felejtsük el, hogy az ilyen átszellemesített tér és a kollektív munka, amelyet elvégzünk, az minden egyes embert érint, de senkinek a szabad választását nem fogja megsérteni, tehát a döntéseinek a választását. Én most arról az alapelvről beszélek, amit Grigori Graboly az egyetemesség elvéről írt. Ez egy előadás 2015-ben. Tehát ez nem egy kötelező érvényű, nem mindenkinek kötelező ez, hogy egy kicsit segítsétek ezt a tágítását a Zoom-nak, de kérésként, felajánlásként még egyszer elmondjuk. És feltesszük megint a linket, hogy akár ki is másolhassátok magatoknak, de én is elmentettem. Aztán majd mindenki dönt, ha vége az órának, hogy támogatja néhány, akár 1-2 euróval ezt a projektet. És akkor 45 perces munka áll rendelkezésünkre. Hogyha 45 percnél hamarabb befejezzük az irányítást, és még marad időnk, néhány percünk, akkor lehet a chatbe írni nagyon röviden kifejtett kérdéseket, nagyon-nagyon röviden, és ha lesz lehetőségünk, akkor röviden fogok rá válaszolni. De megint kérek mindenkit, hogyha a chatbe írtok,
csak és kizárólag a felvezetett gyakorlatra és a módszerre és erre a témára vonatkozóan tegyetek fel kérdést. Hogy a válasz mindenki számára hasznos lehessen. És akkor így is fog nekünk maradni. És akkor mindenkit emlékeztetek arra, hogy kapcsoljátok be a felvételt. Most mit tudjuk? Második óránkat tartjuk, mint makroirányítás, azaz egy irányítói cselekedetet hajtunk végre. Azért most mindenkit nagyon nagy szeretettel köszöntök eme második alkalom során. Tehát, hogyha most megnézzük, hogy ez a második alkalom az első után, ez a teremtő szemszögéből is egy végtelen folyamatnak titulálható. Tehát nem maga a cselekvés, hanem az a folyamat, amit a makro megmentés érdekében teszünk, ez nyilvánvalóan a végtelenségig kiterjeszthető. Ez olyan, mint amikor az ember kitál egy gondolatot, jön a következő második gondolata, és utána már ezt követően Isten mindenkinek megadja az egész végtelen, örökkévaló életet, tehát egyik gondolatból következik a második, a harmadik, és így tovább a végtelenségig. A mostani technikánk az élet technológiájára épül. Az első dolog, hogy ezt a gyakorlatot véghez tudjuk vinni, hogy képesek legyetek kiemelni az életet magatokból, hogy valójában az élet által képesek vagytok cselekedni. Megnyilvánítjuk az életet. Itt nem az élet tevékenységről és a folyamatról van szó, hanem arról az élet folyamatról, amit a teremtő eredendően létrehozott, amely belénk van fektetve. Tehát az élet maga, mint eredendő minőség. Ezt emeljük ki. Nekünk itt nem az életet összetevő struktúrákat, meg részeket kell kiemelni, hiszen mindenki tudja, hogy él, hanem magát az életet, amely eredendően belénk van fektetve, amit egyébként a tudat is ismer, ezt kell
megnyilvánítanunk, megjelenítenünk. És ez nagyon egyszerű lesz, hogyha megnézzük, belemélyedünk a szó értelmébe, az élet szó paraméterei mit jelentenek. Az élet, mint szó jellemzői paraméterei azt jelentik, hogy elkezdünk belemélyedni, elkezdjük megjeleníteni ezt a valóságot, mert az élet maga a valóság, és az élet szó minősége, azaz paramétere mentén haladunk. És rengeteg olyan státusza van ennek az életnek, vagy állapota, amely megtölti a világot, ez alapján fogunk most haladni. De rengeteg olyan státusza van, amely jellemzi az életet, és néhányat most meg fogunk jeleníteni. Főleg egy felnőtt ember számára nagyon egyszerű megjeleníteni azt a státuszt, amiről itt most szó lesz. Tehát az életnek a státuszát vagy állapotát. Egy gyerek észlelése síkjából az élet olyan, amely beleáramlik, megközelíti őt, és őt magát, a gyereket, gyerek felé áramlik az élet. Eme végtelen életben, ebben a végtelen térben a gyerek körül áramló élet, amely hozzáérkezik, számára az egész végtelenséget jelenti, tehát a gyerek szemszögéből nézve. És az gyerekbe belé áramló élet megtestesíti a gyereket. Az élet gyerekké testesül meg, ő maga kapja meg testén keresztül az életet. Tehát beleáramlik a gyerekbe az élet. És megfigyelhetjük, könnyen megfigyelhetjük, hogy a gyerekbe áramló élet maga az a mozgás, amely aztán kiáramlik belőle, és kiáramlik belőle, elhagyja őt fényformájában. És ahogyan mondtam, megfigyeltük ezt a gyereket.
ugye a gyerekek sokkal mozgékonyabbak, sokkal többet mozognak, mint járnak. Tehát ők valójában mozgékony közeget jelentenek. Tehát ez is az életnek egy státusza, ez a mozgékony, dinamikus, mobilis állapot, de ez az felnőtt ember szemszögéből nézve, ez már azért összetettebb, bonyolultabb feladatnak titulálható. Mármint az élet mozgékonyságának az észrevétele. Még egy olyan terminust is bevezethetünk, hogy egyfajta megterhelő cselekedet is lehet, tehát terheltséget is jelenthet egy felnőtt számára. És ezt meg is lehet figyelni, ebbe bele is lehet mélyedni egész komolyan abba a tanításba, aminek a címe Tanítás az életről. Ott ez részletesen körbe van járva. És ezt én azért vezettem be, hogy az élet következő státuszát, amely most a mi irányításunkhoz kell, azt be tudjuk vezetni, meg tudjuk érteni. A felnőtt ember számára a világgal való kapcsolattartás, vagy kölcsönhatás egyfajta atmoszférikus nyomásként érzékelhető, ez a terminus, vagy ez a kifejezés így hangzik el a szövegben, egyfajta nyomásérzet a felnőtt számára, mikor az élettel, magával a és fontos lenne, hogy itt a külső világgal való kapcsolódás nem egyszerűen csak atmoszférikus nyomásként jellemezhető, hanem az atmoszférikus nyomásnak a növekedését jelenti. Tehát egyre nő a felnőtt emberen ez a külvilággal való kapcsolattartás nyomásérzete. Tehát ahogyan nőnek az életévek, egyre inkább érzi a felnőtt ember, hogy növekszik körül a nyomás. Légköri nyomás. És az az ember, aki az örök életet választja, és ezen az úton halad, számára láthatóvá válik ez a légköri nyomás, sőt azt is mondhatjuk, hogy aki az örök élet útján halad, az egyre inkább fényesebbnek fogja látni mindezt, tehát ő meg tudja már különböztetni.
És most fogalmakat különböztettünk meg, nem egyszerűen csak a körülöttünk lévő élet áramlásokat látjuk, hanem a külvilágból érkező légköri nyomás, és ez valójában az egész külvilágból érkezik, ezt is észre tudjuk venni. Tehát ez láthatóvá válik azon emberek számára, akik az örök életet választják. És egy óriási, hatalmas tömeg a külvilágból. Ez egy olyan projekciója vagy kivetülése a külső hatalmas világoknak, amely egyszerűen elkezd láthatóvá válni, hogyha vizuálisan vagy optikailag szeretném ezt leírni. Tehát nem egyszerűen csak külvilágokról, vagy külső világokról van szó, hanem egész galaxisok, világegyetemekről is van itt szó most, mint külső világ. Mint az ókori görög mitológiában, mint egy óriási, hatalmas, nagy világ, amelyet tart magán az ember. Tehát valahogyan így is leírhatjuk ezt az állapotot. Hogy az ember magán viseli az egész világot. És miért használjuk ezt a szót, hogy magasan, tehát hogy nagyon-nagyon nehéz, magasan szervezett rendszer ez. Hiszen ez a külső világ, amely a külső teljes életet jelenti, és ebbe beleértjük most a további bolygókat, galaxisokat, óriási nagy egyesüléseket, világrendszereket. Ez a külső világ magába tartalmaz rengeteg külső életet. Ezért is van ez a megfogalmazás, hogy rendszer, külső rendszer, amelynek ráadásul van egy nehéz állapot. Tehát ez az óriási, nagy, hatalmas volumen, mondhatjuk is, hogy egy külső világ, vagy sok külső világ, amelynek része egyébként egyetlen egy homokszem is, ezt fogjuk most megfigyelni, és nem mint óriási nagy volumen, hanem csak egy-egy kicsi részét kezdjük el megvizsgálni, amely a külső valóságot, vagy külső világot jelenti. Tehát vehetnénk különálló egységeket megfigyelni, egy élőt, de különállókat is megfigyelhetünk. De most, hogy a munkánk könnyebb legyen, az egész hatalmas világot, és ezzel a szóval jellemezte, az egész világot delegáljuk, vagy hívjuk külső világnak. És amikor arról beszélünk, hogy van ez a légköri vagy atmoszférikus nyomás, és ezt mi meg akarjuk
észlelni, fel akarjuk fogni, érzékelni akarjuk, hogy ez mit is jelent. Ez nem azt jelenti, hogy az emberre fenyegetően nézve egy nehéz körülményt fogunk kiemelni, tehát ez a légköri nyomás, ez ne az ember nehézség. Mert valójában az ember leélheti az egész életét úgy, és élhet úgy, hogy erre nem is figyel, tehát nem is tudja, hogy ez létezik, mármint a külső világnak ez a légköri nyomás érzete, mert ez van. Tehát ez nem egyenlő az emberi. Tehát igaziból az ember, amikor újra megtestesül, és ugye van egyfajta korlátozottsága, amíg nem tud újra testet ölteni, attól, hogy még nem tud erről a valóságról, mert ezzel nem foglalkozott, attól függetlenül még ez a valóság, ennek a valóság, külső valóságnak a nyomása, atmoszférikus nyomása, ez létezik. És nekünk ki kell emelni ezt az atmoszférikus nyomást azért, hogy az életnek ezt az állapotás, státuszát meg tudjuk vizsgálni. Mi meghatároztuk ezt az állapotát az életnek nyomás fogalmával, de valójában ez az a megnyilvánulása az életnek, amely minden egyes megnyilvánított, megtestesült dolognak a formáját fogja adni valójában. Tehát formát ad a létezőnek. Először is érzékeljük ezt magunkban, mindenki elkezdi magában ezt felfogni, észlelni, érzékelni, majd utána kiterjesztjük, hogy ez az élet egyik megnyilvánulásai, státusza vagy állapota. Tehát az ember az emberi formáját nem csak azért tudta felvenni, mert ez van Isten eredendő elképzeléseiben, hanem azért is, mert az élet maga felruházott minket az embernek nevezett formájával, vagy formánkkal. Tehát az élet hozzájárult az ember formájának kialakításához. Tehát, hogy ne keveredjünk össze, itt én a státuszról, az élet állapotáról beszélek, ami egy gyereknél, egy kisgyereknél is fennáll, csak ott még kevésbé észrevehető az életnek ez a megnyilvánulása. És itt, hogy ezt a munkát tovább meg tudjuk figyelni, ez nem egyszerűen csak az önmegfigyelésünket fogja jelenteni.
hanem, hanem minden ember, aki emberi formát vett fel, az ugyanígy az életnek köszönhető, hogy felvesz az emberi formát, és ez nem más, mint a Teremtő szellemének az akarata alapján történik. És nem csak a Teremtő szellemének az akarata alapján történik ez, hanem a saját szellemünk is részt vesz ebben a munkában. Tehát itt, hogy a figyelmet még inkább ráirányíthassam, az élet maga a teremtő akarata szerint, és mármint a mi életünk, a sajátunk, a teremtő akarata szerint, és az életnek nevezett témánkba foglalt élet célja alapján, illetve értelme alapján formálódik meg bennünk. Tehát tulajdonképpen itt mindenki így egyénileg fogja ezt megvizsgálni, és valaki egy kicsit jobban mozgékonyabbnak, áramlóbbnak látja ezt az életet, de és ezáltal másként fogja alakítani a saját formáját, de az ember, mint forma, az valójában meg fog maradni, tehát változatlan fog maradni. Minden egyén más is más, de az emberi forma az megmarad. És akkor mi ennek az egésznek a kapcsolódási pontja a makromegmentéssel, a világ megmentéséhez? Miért beszélünk most erről, az életről? Amiről már beszéltem, ez az egyetemesség elve című tanítás, oda-vissza kanyarodhat. Ahol szintén megvan az jelölve, hogy az emberi forma nem egyszerűen csak a szervek, sejteknek a rendszere és egy szerveződési rendszer, amelynek funkciója van, nem egyszerűen csak erről szól az emberi forma, hanem sokkal többről. Az emberi forma sokkal több, mint ahogy eddig is mondtam. Az embernek az, a megtestesítés, tehát, hogy nem egyszerűen csak a testről van itt szó, hanem a formát emelném itt ki, az ember irányultságát jelenti, amire mi rendeltetünk. Ez a forma, ez valójában a fejlődésünk irányát jelenti. Az, amire mi delegálva vagyunk, hogy mi fejlődni tudjunk, és ez ebben a formában, az emberi formában van kifejezve.
Még az az ember is, aki különösebben nem érdeklődik a világ dolgai iránt, de rendelkezik emberi formával, és ez az emberi forma, ez igenis számára is a fejlődést jelenti, hiszen ennek az embernek is van lelke, szelleme és tudatának egy része aktívan működik, ezért ő maga is résztvevője és fejlődést előmozdító tényezője a világnak és önmagának. Még az is, aki nem gondolkozik, vagy nem gondol bele a világ működésébe. De van emberi formája. Tehát ez az emberi forma, ez nem egyszerűen csak következmény, és ahogyan elmondtam, már a fejlődésünknek is az irányát jelenti, hanem éppen az emberi forma az, amely lehetővé teszi, magába tartalmazza a további lehetőségeinket. Ez az, ami magában foglalja azt az irányt, hogy mi tudjunk örökké fejlődni. Mert az emberi formával könnyebb fejlődni. És ugye a külső világok létrehozzák a különböző formákat, egy zebráit, egy kutyáit, egy állatét, bármi, amiről beszélünk, a külső világ, a külső élet megformálja az adott teremtményt, nyilvánvalóan az embert is, emberi formájában. És akkor már megérthetjük, hogy a teremtésnek miért az utolsó napján teremtette meg Isten az embert. Miért mi voltunk a legutolsók. Miért így van ez az irat. Ahhoz, hogy most már megérthetjük, hogy miért kellett előzetesen mindenféle formát létrehozni, hogy aztán Isten megteremthesse a legtökéletesebbet, azaz az embert, hogy az emberi forma magában tartalmazza az összes előzetes formának a minőségét, tudását, és mi vagyunk az ember formájába beleötvözve, mint tökéletes teremtmények. És minden egyes élőlény, amely formával rendelkezik, az számára egy stabilizációt jelent, tehát ő maga is ebben a formában megállapodik, és ez jelenti az életnek, a világnak is a stabilizációját, és minden további forma, az hozzájárul a világ stabil működéséhez. És amikor mi eljutunk ahhoz az ismerethez, hogy a külső világok megformálják az összes teremtményt, tehát hozzájárulnak a teremtmények formáinak a kialakításához,
Ezen elgondolkozva, elmélkedve, azaz, hogy a külső világ létrehozza, hozzá segíti a különböző teremtményeket a formájuk felöltéséhez, ezen elmélkedve mi magunk is stabilizáljuk, és fundamentális alapjaiban megismerjük a világunk működését, és ezáltal hozzájárulunk ahhoz, hogy bármely lehetséges kataklizma, vagy negatív körülmény, vagy egy levélke leesése, az ne tudjon megtörténni, hiszen az észlelésünkkel, ezen való gondolkozásunkkal mi magunk alapvető fundamentális szinteken biztosítjuk a világ stabilitását. És ugye még egy vírus, egy mutáns vírus is, amely szintén az életnek egy megnyilvánulása ebben a formában, azáltal, hogy ezen gondolkozunk, még mi ezáltal is segítjük a veszélyes vírusok terjedését, tehát minden, ami a romtás, a romlás irányába vezetne, azt mi elesőzzük. És mi azáltal, hogy ezen gondolkozunk, további lehetséges járványok vagy pandémiák elkerülését is megakadályozzuk. Bocsánat, megakadályozzuk, hogy ezek létrejöhessenek. Tehát ez minden egyes személynek egy további vagy kiegészítő feladata is, és tulajdonképpen ezzel hozzájárul a saját egészségének a megőrzéséhez is. És ugye tudjuk, hogy az egészséges embernek egészséges gondolatai születnek, azaz semmiféle világot veszélyeztető gondolat nem születik meg egy egészséges ember fejében, nem provokálja a világot, hogy az egy rossz irányba fejlődjön tovább. Tehát tudjuk, hogy a Teremtő mindenkinek odaadja ezt a tudást, hogy támogassa a világ fundamentális felépítését. Ez mindenki számára Isten által fel van ajánlva, oda van adva ez az ismeretanyag. Tehát, hogy összefoglaljam, ehhez az irányításhoz, vagy ebbe az irányításba egy nagyon széles körű, nagyon tágra kitágított makroirányítást tudunk belefoglalni, ami a legtávolabbi terveket is magába foglalja. Vagy olyan helyzetekre is kiterjesztetitek ezt, amelyek számotokra most a legaktuálisabbak. Például az ökológiai kérdések is ide tartoznak.
Aztán az is, hogy az emberek nyugodtan elérhessék a Föld bármely területét, és itt egy olyan makroirányítást fogunk bekapcsolni, ami az egész világot érinti. Mert hogy az emberi formát nézzük meg, az emberi testet, akkor ez a forma a fejlődésre van delegálva, irányítva. Ezért semmiféle rombolásra nem tudjuk ezt használni. A világ fejlődése már azáltal belénk van téve, hogy emberi formával rendelkezünk. Ez a makroirányításunk alapja. Jó, és most úgy nézzem mindenki erre a gyakorlatra, amit most kezdünk, mint egy nagyon erőteljes irányításra. Mert azért több mint 1000-en vagyunk itt, és ez fantasztikus. És nekünk védenünk kell az életet, ez egy nagyon erőteljes erő, amely most a Föld köré szerveződik. Azáltal, hogy itt globális irányítást végzünk. És nyilvánvalóan az életnek, amely jelenlévő állapota vagy státusza, ez mindenkinél ott van, de mi most ezt, és ez egy természetes dolog, mi ezt most erősíteni fogjuk. Azaz az élet státuszát erősítjük. Nézhetjük úgy is ezt a munkát, hogy emeljük az örökké valóságot, vagy az örökké valóságnak szenteljük ezt a munkát. Minden élő örökkön örökké való élete és örök világa. Figyeljtek meg a testeteket. Egyszerűen csak érezzétek át. És egyszerűen csak figyeljtek meg azt a testrészt, amelyet közvetít most felétek a testetek. Mint egy kívülről figyeljtek meg a testet, teljesen átérezve az egészet. Figyeljtek meg a légzéseteket. Nem egyszerűen csak azt, hogy lélegeztek, azt figyeljétek meg, hanem érezzetek bele. Érzéssel figyeljétek, hogy lélegeztek. És azáltal, hogy a légzést megfigyelitek, még pontosabban tudjátok ezt észlelni, érzékelni, hogy maga a légzés folyamata történik bennetek. Átérzitek.
Figyeljétek meg a külön saját áramlatot. Ne legyen ez egy kemény elvárás, egyszerűen csak tűzzétek ki a célt, megfigyelem az áramlataimat, amelyek keresztbe függőlegesen áthaladnak rajtam. Még az is lehet, hogy egy olyan áramlat jelentkezik, amely az összes eddig megjelenítettet harmonizálni fog. És figyeljétek meg ezt a területet a mellkasotok előtt. Érezzétek át. Tehát különböző feladatokat lehet bekapcsolni, de lágyan érintsétek meg a mellkasotok előtt lévő teret. És figyeljétek meg most a gondolkozásotok terét. Lehet ez egy olyan érzés is, hogy megvilágosítjátok ezt a teret. És egyszerűen figyeljétek meg ezt a területet, és mintegy gyorsítjátok a megfigyelésetek állapotát. Mintegy áthasítjátok a végtelenségig ezt a teret, ez lesz a gyorsítás. Tehát a végtelenségig kiterjesztitek a gondolkozásotok terét. És figyeljétek meg, hogy mi történik most. Hogyan növekszik az alkotói, kreatív lehetőségeitek? Hogyan érzitek ezt? Hogyan kaptok sokkal nagyobb nyitottságot a saját lelketektől, őszintébben álltok a lelketek előtt, és hogyan növekszenek bennetek a lehetőségeitek, hiszen a lelketekben minden ott van. Ez legyen néhány másodperc. Egyszerűen hangolódjatok rá ezekre a pillanatokra. És visszatérünk a munka eredeti feladatára. Figyeljétek meg a egy nagyon magas koncentrált állapotban vagytok, a test magasan koncentrált szervezet állapotában van jelen. Erősítsétek meg, hogy tudatosak vagytok. Most megint abból indulunk ki, hogy van testünk,
és tudjuk, értjük, hogy élünk. És gondoljatok már abba bele, hogy miért éltek. Mi adja meg nektek azt a lehetőséget, hogy élni tudjatok? Az egyik lehetséges válasz az, hogy azért, mert van egy olyan valóság, amit úgy hívunk, élet. És egyszerűen merüljetek bele ebbe a szóba. Hangolódjatok rá, hogy ez a szó mit jelent számotokra. Mit jelent ez a szó, ez az élet, amely mindent megkülönböztet számotokra? És hogy nem egyszerűen csak egy absztrakt szóról van itt szó, mint élet, hanem ez egy valósan létező valóság. És hogyha összevetitek a mostani saját életetekkel, és még van az úgynevezett külső világok tere, amely eme világoknak egy óriási, hatalmas terét jelent. Hanem minden egyes elem, minden egyes objektum, amely eme egybefüggően összehangolva, hogy mondjuk, hogy külső világokból érkezik, ez érintkezik veletek. Tehát ez az hatalmas, óriási világ. És ez valójában egy nagyon lágy, puha nyomás legyen. A külvilág nyomása. És nem a világokról van itt szó, a külvilágról, hanem a külvilágok életéről. A külvilágokban jelenlévő életnek. Amely mint a világ talapzata, vagy építőköve, sarokköve, amely, még egyszer, könnyű, lágy nyomás. Így lehet valahogy érzékelni. Ez egy lágyan, könnyed, fényesen észlelhető jelenség. Amely például hozzá tud járulni az emberi test kiegyensúlyozásához, vagy egyensúlyba hozásához. Például a gerincoszlop elkezd kiegyensúlyozni. Vagy eme folyamatnak az érzékelésétől elkezdtek könnyebben lélegezni. Elkezdtek másképp lélegezni, mert ez az egész folyamat bennetek elindítja a test egyensúlyba hozatalát. És most valahogy könnyebben látjátok már, mint eddig láttátok.
lehet, hogy könnyedebbé válik a gondolkozásotok is. Ahol a gondolkozás folyamatát akár a testtel is érzékelitek. Ahol a ti fizikai testetek olyan formát kezd felölteni, amely a teremtő eredendő elképzelése, mégpedig a teremtő vagy Isten szellemének elképzelése alapján történt meg, és most ez így áthangolódik. Így fog megtörténni. Ahol ez a forma elkezdi felvenni az új, tökéletes formáját. Elkezdi a test a cukor szintjét beállítani, az ásványi anyag szintjét, tehát minden, vagy a vasnak a szintjét, minden rendeződik a testben. És valójában érezhetitek például a szív fiatalodását, a test fiatalodását, nem is kell, hogy ettől megijedjetek. A bőrötöken is érezhetitek a fiatalodást. Lássátok, és bízzatok abban, hogy ti vagytok a megfigyelők, és ez tényleg valójában így történik. És eme igazságnak a megerősítése, ez most sokatoknál így történik. És ezt így is nevezhetjük, hogy örül a szívetek. Hogy a szívünk, vagy egy teljességgel mindent áthatoló örömben. Ti egyszerűen nem csak azt érzitek, hogy éltek, hanem egy fejlődési állapotban vagytok. És képesek vagytok meglátni a testetek formáját. Ahol a formátok a ti fejlődéseteket szolgálja. Biztosítja a ti fejlődésetek egyik lehetséges irányát. És nem csak lokálisan egy bizonyos időre tudtok fejlődni, hanem az örök élet örömére tudtok fejlődni.
És projektáljátok, vagyis vetítsétek ki ezt az érzést, és ezt a formát, amely minden egyes élőnek a formája magában hordozza az örökkévaló fejlődést. Az egész világ felé terjesszétek ezt ki. És nem csak a Földön, hanem a világ minden egyes megnyilvánult eleme felé. És hogyha most azt érzitek, hogy minden könnyebbé válik, könnyebb és jobban kapcsolatba léphető számodra. Stabilitás van ebbe a könnyedségben. Tehát nem egyszerűen csak létezik a világ, hanem mindenkinek lehetővé teszi, hogy élni tudjon. És pusztán ettől a felismeréstől, azaz, hogy az élet megnyilvánuló státuszát emelitek ki, hozzájárultok a külvilágból, a kozmoszból érkező katasztrófák fenyegetésének az elkerüléséhez, hogy ne legyenek külső kozmikus fenyegetettségek. Stabilizáljuk az egész kozmosz állapotát ezáltal. És ezáltal az előttünk álló életfeladatokat is stabilizálni tudjuk, pusztán azáltal, hogy elkerüljük a külső fenyegetettségeket. Érthető, hogy az élet áramlása vagy mozgékonysága deformációkba is vezethet, de az élet mégis ezt a fejlődést magában hordozza, és ott van benne az, hogy minden egyes ember fejlődni tud, és ezzel hozzájárul a világ stabil megnyilvánulásához, stabilitásához. Tehát például vannak, vagy van-e macskátok, kutyátok, és ugye minden egyes élőlényről szó van itt, az óceánokban, tengerekben élőlények, és azok formájáról is. És érezzétek, tudjátok-e átérezni a világot teljességében, a világot harmóniában. Ezt figyeljük most meg. Tehát, ahol az élet nem eltűnik, hanem minden egyes pillanatban jelen van. És nem egyszerűen csak az életformáló folyamatára
és a formákat kialakító folyamatára figyeljünk, hanem arra, hogy minden egyes pillanatban formál. Azaz a külső világ, vagy külvilág őriz minket, magában tart minket. Ezt figyeljük meg. És mindegy, hogy milyen földrészen is éljen az az ember, mindenkit őriz a külvilág. Ő őriz, pusztán csak azáltal, hogy az életet jelenti. És ahogyan mi magunk is, mindenki máshoz viszonyítva az életet jelent. És ezt tudatosan végezzük. Vegyük észre ezt a külvilágot. A külvilág életét. Egy percig. És az életnek ez a státusza formálja meg minden jelenséget. Mégpedig Isten szellemének akarata szerint. Azaz ti magatok is azok vagytok, akik Isten szellemének akarata szerint dolgoztok, működtök. Isten szellemének akarata szerint. És az is lehetséges, hogy nem csak ti Istennel, hanem Isten is veletek. Tehát Isten veletek együtt érzékeli azt, hogy ti vele vagytok. És most őrizzétek meg ezt a valóságot olyannak, amilyennek most érzékeltétek. Befejezzük ezt a munkát. Mindenkinek nagyon köszönöm ezt a cselekvését. Mi kihasználtuk az összes ránk, nekünk ideadott időt. És találkozunk a következő hasonló